Már csak pár pillanat is kezdődik a heti TV reggeli ébresztő műsora, a Pirkadat. Ön a Pirkadatot, Magyarország legújabb reggeli műsorát látja. Élőben a stúdióból jelentkezik Brajer Péter. A Pirkadat mai vendége... Gögő Zoltán, az MSZP elnök helyettese, különben agrárpolitikus. Talán ő ért ehhez a legjobban a mai parlamentbe, vagy talán még van egy-kettő. És természetesen itt van velünk Kovács András is, az Origo főmunkatársa. Üdvözlöm a kedves nézőket, változatlanul Brajer Péter vagyok, és a Luaka zsinagógai naptár szerint 5778, kiszlép hónap 24. napja van. Ma este meggyújtjuk a Hanuka első lángját, tudják, csodák történtek ott. Itt is lesznek, ezért gyújtjuk meg. A polgári időszámítás szerint 2017. 12. hónap 12. napja van, és KEDD. Szeretettel köszöntünk minden Pandra és Gabriella Utó nevű nézőnket. És akkor nézzük, hogy hogy állnak a valuták. Az euró középárfolyama 3.17.57, míg az angol font 3.56.48. Na és az időjárásról láthatták új időjárás díszletünket. És ha odafigyelték, akkor hallhatták, hogy 6 és 15 Celsius fok között lesz. Öltözzenek rétegesen, nagyon figyeljenek oda a folyadékháztatásukra, és továbbra is helyezzék magukat kényelembe, és megnézzük, hogy mi újság az MSZP házatáján. Szép jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Mi újság az MSZP házatáján? Köszönjük szépen! Hát most sokan még nincsenek ébren, gondolom, de azért lassan ébredezik a csapatunk. Mi újság a repcével? Mit tesznek most? A repcék azok ebben a nagy melegben, aki valamelyik mellette érzi, mi történik, mert elég büdös. Ugyanis ilyenkor ugye elkezd a vegetáció visszajönni ilyen nagy melegekbe, és ez nem jó. Tehát nagyon megerősödnek, utána rájön egy komolyabb havazás, akkor probléma lett belőle. Tehát legyünk optimisták. Mi történik a földeken? Földeken most már, aki normálisan gazdálkodott, semmi. Ott most nézegetjük a földeket ilyenkor. Jó, a gazdaságnak ez a hirtelen meleg? Nem, ez semmi nem jó. A kártevők jobban telelnek, tehát ennek sok probléma, ebből sok probléma lehet. Ez egy extrém időjárás. Tehát én azt gondolom, hogy azért erre lassan majd figyelni kell, mert nem az első ilyen. Extrém időket is élünk, és akkor ugorjunk egy nagyot a politikába. Ugorjunk. Az izraeli reggeli lapokat végigböngésztem, és megdöbbenéssel olvastam, hogy a baloldali zsidó entellektüelek az izraeli lapok szerint a Jobbik pártján vannak. Ez annyit jelent, hogy a szocialista párt is kiáll a Jobbikért? Nem. Mert ezek az entellektüelek az előtt az önök szavazói voltak. Azzal van nekünk bajunk, ezt elmondtuk többször, hogy nem egyenlő a mérce. És ezért mondtuk azt, hogy ilyet nem nagyon szokott egy kormánypárt csinálni, hogy úgy próbálja a politikai ellenfelét ellehetetleníteni egy választás előtt viszonylag rövid idővel, hogy... Tehát a kormánypártnál is kampány van, nem csak önöknél. Hát igen, csak ugye én azt gondolom, hogy itt két dolgot külön kell választani. A tiltott pártfinanszírozás az bűncselekmény, maradjunk annyiba. Ez világos törvények szabályozzák, hogy ezt nem lehet, mégpedig elég súlyos bűncselekményként van a BTK-ban, ha jól emlékszem, 5 és 8 év közötti fenyegetettség van ilyen koravezetőknek, akinek köze van ahhoz, hogy hiteles vagy nem hiteles adatszolgáltatást adnak. Most persze azt mindenki tudja a rendszerváltás óta, hogy egy álszent dolog folyik Magyarországon, mert annyiből nem nagyon tudnak működni a pártok, ami ugye általában hivatalos nyilvántartások szerint van. Kinek mennyi lehetősége van, azért ezt valamilyen módon kiegészíti. Hozzáteszem, hogy minket is megbüntetett az ÁSZ, 3 millió forinttal nálunk is volt egy 3 milliós tétel, amit nem lehetett igazi. Nem ült le senki, mert olyan kicsi a tétel, hogy ez nem minősül. 3 millió forint is azért nézőinknél. Most itt azért arról van ám szó, hogy volt egy olyan európai képviselői adomány, amit nem egyértelmű volt, hogy most hova kell könyvelni, de úgy gondoltuk, hogy nem vitatkozunk, aztán inkább befizettük. Tehát ez, én azt hiszem, ez a tiszta ügy. Ennyire jól áll az MSZP? Nem, hát annyira nem. Nagyon nem. Úgyhogy én azt gondolom, hogy itt a probléma az, hogy ha valaki visszanéz ezt az egész sztorit, akkor ugyanabból a forrásból érkező pénzről van szó, mint amivel a Fidesz is gazdálkodott annak idején. Ugyanattól, még ha igaz, ugyanattól a személytől is származik, vagy maga az elv, vagy a plakátokra utalva. Csak hát kettős a mérce, mert amit annak idején az ÁSZ teljesen rendbe talált, azt most problémának látja. Tehát mi ebben nem nagyon szeretnénk pálcát törni. Egy biztos, hogy így kormányok nem szoktak eljárni, meg nem szokták kivégezni az ellenfelüket. Mielőtt megengedném Andrásnak, hogy ő kérdezzen, én szeretném tudni, hogy mi történt. Tegnap az MSZP képviselője a parlamentbe
mintha magukhoz tértek volna. Bombázták a kormányt kérdésekkel, azonnali kérdések, de most sokkal aktívabbak voltak. Igen. Ugyanakkor a hétvégén meg, mintha valami Csipke Rózsika álomba lettek volna, beleértve a pártelnököt is, aki nem is tudta, hogy kit hív a színpadra. Hát azért ez túlzás most. Az, hogy valaki, a Murphy-t idézve, belebakizik egy hát nem beszédelé. Kis baki. Hát én nem gondolom, hogy az a hatalmas baki, főleg azért, mert a párbeszéd meg az együtt vége együtt szerepelt. Most meg akkor tessék elmondani, hogy miről is van szó. Mit? Arról van szó, hogy a Gyula... Kongresszus Gyula, helyett bementek egy terembe. Nem, kongressz, bocsánat, válaszmányülést tartottunk, mert a nem programá... kongresszusnak kellett volna nem, lenni? Mert a program elfogadáshoz nem kell kongresszus. Ahhoz kellett volna kongresszus, hogyha listát állítunk, az meg most úgy gondoltuk, hogy nem mennénk, nem szaladnánk ennyire előre, ráérünk még azzal, mert nem tettünk le arról, hogy közös jelöltek legyenek az ellenzéki oldalon és közös miniszterelnök, közös listával, mert én továbbra is állítom, meg nem csak én, hanem nálunk ez egy szervezeti döntés is, hogy leghatásosabb egy olyan kormányváltó erőt összehozni, ahol nem kell egymással kampányolni. Mert nem fogják meg. Ezt lehet eldönteni, hogy valakivel akarjuk, nem erről van szó. Itt egyszerűen arról van szó, hogy alakult egy helyzet, mi körülbelül másfél héttel... Megint nem értették, amit kérdeztem. Már a Tapssal, hát a Tapssal az a Karácsony Gergelyre szól, hogy igen, hogy minthogyha a kínai kongresszuson lennénk, ahol... Kínában az elég ritkán van, tehát azért nálunk valamivel sűrűbben vannak ilyen rendezvények. De én azt gondolom, hogy vannak szimbolikus, meg vizuális elemek is egy rendezvényen, és egy jó elem szerintem az, hogyha a helyiek egyet értenek azzal, amit mondjuk a pártelnök mond. Mellesleg ez a párt parlamentjének ez az elég ritkán volt. Szokott újabban lenni, nem? Én ezt nem gondolom. Karácsony Gergely lesz akkor a miniszterelnök előttjük? Mikor lesz erről döntés? A tegnapi elnökség ülésen az a döntés megszületett, hogy Karácsony Gergely támogatjuk, hogy az ellenzék közös miniszterelnök jelöltje legyen. Itt tartunk, és elkezdjük a tárgyalásokat a Párbeszéddel, ennek a technikai megvalósításáról. Ugye nem fog rám haragudni, megkérdezem, nem, hogy a párton belül, ez azért egy régi párt, új névvel, de egy régi párt, új erőkkel. Nincs egyetlen ember, aki alkalmazta. De biztos, hogy lenne, tehát én nem gondolom, csak megégették a kezüket Szegeddel, és azóta nem gondolom. Én azt hiszem, hogy abban is van egy szimbolika, hogyha mi arról beszélünk, hogy közösen lehet leváltani a kormányt, akkor közös utat keresünk, ami most már azután, hogy nekünk volt egy ajánlatunk a többieknek, Karácsony Gergely a legnépszerűbb magyar politikus, de hallotta közvéleménykutatókról is? Már hogyan? Hát, hogy a pártja hány százalékban? Én most ezzel én nem foglalkoznék. Én azt gondolom, hogy minden esetre az egy önmagában egy jó dolog, hogyha már két párt gondolkodik egy közös megoldáson, de nem tettünk egy másik arról. Pártot az együttet, nem? Ez együtt saját magát lövi ki, hogyha ebben nem vesz részt, én azt gondolom. A DK meg azt mondta, hogy hát köszöni, ebből nem kell. Még a DK-val is várjunk azért. Tehát én azt gondolom, hogy februárban... Mit mondott a DK-lista vezetője? Hogyne, én azt mondtam, és én erre reagáltam is a Facebookon, hogy neki az semmi joga nincsen, hogy egy ilyen kijelentést tegye, hogy valaki nem alkalmas miniszterelnöknek, ezt a választóknak kell eldöntenie. Ő nagyon halad előre, hisz a köz, használja ezt az új médiát. Az istálok tetején van napkollektor önöknél? Nincs. Hát de még arra gondoltam, hogy a közösségi oldal használja, akkor ennyi. A villany az 50-es évek óta van. Tehát azért az... András, tiéd a riportálat. A Facebookra visszatérve én is olvastam az ön bejegyzését, amiben azt írta, hogy most kéne előválasztást tartani. Így van, szatállított állítom. Hogy, de eddig gyakorlatilag az 2011 óta van napirenden az előválasztás. Igen, csak... Azóta nem sikerült, akkor pont most sikerül. Sőt, hozzáteszem, mi kidolgoztunk egy szisztémát erre, közzé is tettük, amit a többiek elutasítottak. Abban egyetlen egy probléma volt szerintem, azt a Molnár Zsoltival csináltuk többen, hogy mi ahhoz ragaszkodtunk, hogy az lehessen csak részt az előválasztásban, akinek 106 jelöltje van. Na most ugye ez meg azért a kisebb pártoknál elég komoly elvárás, és nincs is annyi. Tehát mi pontosan tudjuk, hogy azért a kisebb pártoknak lehet, hogy papíron persze meg tudna valakit nevezni, Türmer Gyula is lehet, hogy indítani minden választáson egy ember, most legutoljára... De legalább következetes. Igen, legutoljára Solymáron. Igen, de hát ezek szerint a felesége is rászavaz, már volt ma olyan is, hogy csak egyet. Láttunk már ilyet, hogy a családtagok se... Maga nem szereti ezt a szegény Türmer urat. Én nekem semmi bajom vele, csak én azt látom, hogy ez éppen ugyanolyan bizniszpárt, mint ami ellen most harcolunk. Legalább annyit elértünk, hogy most már támogatással nem tud majd visszaélni. Ez már, sőt, ő mondta is valamelyik ez napon. Természetesen az ön véleménye, mi nem fogunk bíróságra menni már, ezért. Ja, értem. Jó, hát ez az én véleményem, igen, ezt határozottan mondom. Tehát én azt gondolom, hogy az előválasztás soha nem késő. Egy biztos, hogy most már a jelöltekről előválasztást tartani nem lehet. Azt lehet, hogyha vita van
a képviselőjelöltek személyébe egy-egy helyen, hogy megmérjük, de nem szállhatott. 9 hónapig, ameddig már nem mondom azt, hogy vizet daráltak, mert a főszerkesztő azt mondja, hogy ezt az új találmányomat elcsépeltük. Nem, gerebjézni szokták a vizet. Gerebjézni. Igen. Hát akkor gerebjézték 9 hónapig. Igen. Apropó, én is szoktam, csak akkor van benne levél. Szegeden mi történik? Most éppen tegnap avatták fel a újabb házat, amiben nagyon sok bérlakás van. Egy jó modell történik, amit szeretnénk majd átvenni országos politikába is. Mi Karácsony Gergelyre visszatérnék. Nem lehet probléma önöknek a kampány során, hogy a Karácsony Gergely a Fidesz-szel koalícióban van Zuglóban. Tehát, hogy hát, mennyire hitelesíti... A koalícióban velünk van. Is, meg a Fidesz-szel is. Hát én most úgy azt gondolom, hogy... Nevezzük ezt Szajtófali koalíciónak a kerület érdekében. Én azt hiszem, hogy ez nem egy zárt koalíció. Tehát ez olyan van, hogy esetleges bizonyos ügyekért nincsen. Hát ugye nagyobb többséget kell szerezni legközelebb, azt akkor nem lesz ilyen kényszer. A kerületet megirányítani kell. Én nem hallottam, hogy a kerületi irányításával bárkinek problémája lenne, sőt, nagyon jó karakteres baloldali szociálpolitikát, egyebeket visznek végzett, ami egyébként benne szerepel is a programjukban, és azért még egyet hadd mondjak. A két pártnak a programja a legközelebb egymáshoz. Tehát ezt megnéztük. Tehát, hogy Karácsony Gergely, mielőtt odajött egy program elfogadó vagy ismertető gyűlésre, nyilván nem jött volna akkor oda, hogyha a két szervezetnek az elképzelései között mondjuk kibékíthetetlen ellentétek lettek volna. Nincsenek ilyen. Ön szerint a Párbeszéd képviselői mit szólnak ehhez a nagy szerelemhez? Hát én Szabó Tímát hallottam, ő nagyon pozitívan áll ehhez hozzá. Elnézést, tessék. És mit szól ez a hangfelvételhez, ami kikerült Karácsonyra? Ugye, hát én azt mondom, hogy tegnap nagyon keményen fogalmaztam, ha van fütyüljenek, ez szarember, aki ilyet csinál. Tehát én nem tudok más mondani, ez annak az embernek, aki ezt megcsinálta, annak semmi helye a politikai közéletben. Na most egy biztos, hogy a Karácsony Gergely pontosan tudja, hogy milyen közegben mondta ezt, hogy ott kik voltak. Én a helyében megmondanám, hogy kik voltak ott, én ezzel nem szórakoznék. Aztán majd utána mindenki magyarázkodjon, meg döntse, de most úgy hallom, hogy egy nagyon komoly belső vizsgálat zajlik, mert ez az együttnek nem érdeke. Én szerintem, hogy ilyen hangfelvétellel a saját magukat járassák ez le. Ez lenne a ezzel ők nem zárották le. De közeleg a Hanuka és a Karácsony, és ilyenkor a rendes magyar ember halat fogyaszt. Így van, szeretném. Ön, is, aki ért az agrárpolitikához, az agrárpolitika szerves része, ugye az állattenyésztés is, a halat is tenyésztik, ugye? Hogyne. Lesz elegendő halom? 500 lesz az áfa januártól, nagyon helyes. Hát akkor maga egyetért a Fidesz-el. Abszolút. Hát az én javaslataim 90%-át már megcsinálták, most még van valamennyi. Vissza nem lehet, hogy az a érdekében velük kéne koalíciót kötni? Nem, azt nem gondolom. És akkor végszónak hogy tartunk a Jobbikkal, akik Fáklyásmenetben mennek most? A Jobbikkal kizárt, hogy mi együtt működjünk bármiben is. Kedves nézőim, az elmúlt röpke negyed órában Gőgő Zoltántól megtudtuk, hogy baj van a repcével, hogy ez az időjárás nem kedvez a mezőgazdaságnak, hogy lesz elég halunk, aztán, hogy kivel fognak koalíciót kötni és kivel nem, ez most aktuális, nem tudni, hogy majd ha holnap reggel kérdezzük őt, vagy a jövő héten, akkor is ugyanez lesz az aktuális. Minden esetre következik az előzetesek után Csárdi Antal az LMP képviselője, akivel a fővárosi ügyekről, na meg a lapszemlét is átnézzük. Tartsanak tovább, köszönjük, hogy rendelkezésünkre állt, és várjuk. Köszönjük szépen. További szép napot, jó munkát!